akácok, minek a szív, ha úgy fáj? Csak két rajcár darabja, lila akácok, minek a vágy, ha elszáll? Odébb gyerekek, minek a nyíló virág? Csak ki kellett, mit ér a rongyos világ, ha nem szeret? Tessék parancsolni, csak két kreccár darabja, így jön, tessék is összeírni. Tessék parancsolni, nagyszerűen. Minek a kis kerti part, minek a nyáral konyat, amikor egymást szeretni nem szabad. Tessék. Oda néz a Rónáné, ő méltósága kész botrány. Majd ha te is elválsz, téged is egy csomó fiú vesz körül. Hallatlan, és még hozzá milyen strand fiú. Igaza. Palika maga egész délután egy szót sem szól. Haragszik? Úgy látszik szerelmes. Asszony vagy lány, ismered? Ismeri. Ez nem járja, kérlek. Már egészen okupálod a méltóságos asszonyt. Igazad van, kérlek, Alásom vezérigazgató. Hát mi marad nekünk? És nem sportszerű, kérlek, egyedül lefoglalni az egész pályát. No, de urai, már az egész zserbo ide figyel. Bocsássanak meg, kezi csókoló. Bejárattal szemben a fák alatt várjon. Kár, hogy már elmegy. Na Isten vele, Palika. Szervusz. Hogy ez a Pali milyen pista magába. És hogy ez a pista milyen Pali magára. Outsider. No, sohasem lehet tudni egy asszonynál, ki a favorit. Lila akácok, minek a szív, ha úgy fáj. Lila akácok, minek a vágy, ha elszáll. Minek a nyíló virág, csak ki kellett, mit ér a rongyos világ, ha nem szeret. Lila akácok, minek a szív, ha úgy fáj. Kisasszony, ha meg nem sértem, mit röhögsz, mi? Uram, jegyezze meg magának, én nem szokok röhögni. Én nevetni szokok. És különben is, hogy mer engem tegezni? Köszönöm, jó. Te, hány éves vagy, mi? Forint 20 meg a kapupénz. 17 leszek júliusban. Hol szolgálsz? Hallja, uram, ha egy pofont akar. De szemtelen nő vagy. Feltűnően szemtelen. Kit vár ön, mondja most jelenleg? Hercegnőt. Hol szolgál? A strandon ismerkedtünk meg, és az az őrült olasz 10 csokrot küldött naponta. Képzelhetik, amíg az én volt uram is féltékeny lett. Az én menyős barátom szinte lehetetlen. Tényleg a maga barátja, mint férj, egészen kényelmes viselet volt. Nem is értem, miért váltam el tőle. Csak nem töri a fejét ilyen csekésség, ilyen méltságos asszony. Jaj. Fizessünk, gyermekek! Az a szegény Pali már vagy egy fél órája vár odalent a fák alatt. Várni őt, így titokban, és tudni, hogy jön. Jön! Na nem nagyon siet, amit látom. Te még mindig itt vagy, te kis giliszta. Vegyél ezt a vacak buát a nyakam. Itt bolondozom veled, pedig őt várom. Őt. De én olyan boldog vagyok. Szeretném megcsókolni az egész világot. Téged is, te kis koldus.
Na gyere! No, ne olyan hevesen! No. Nem a számot, nem az kizárt dolog, uram! Kész! Fúj! Malac! Na, ne szedj, kroncsi! Nekem nagyon pénzt, nyomorult! Hát valamit csak elfogadsz! Uh-huh. Óriás kiflit, nápolyi szeletet, ne talán egy doboz púdert. Másszon fel, tépje le nekem asztat. S fára mászok neked, te hülye? Világos nappal. Lila akár, kedvenc virágom. Na nesze. Köszönöm. Na most aztán távozz, édesem, eleget hemzsegtél itt. Mondja, micsoda maga tulajdonképpen Pesten? Bankfiú vagyok, kérlek. Tudod, pénztáros abba a bankba, a József téren. Na de most siess, öregem, és maradj egy elmosódó emlék az életemben. Ó! Drága, hát itt van mégis. Ó, ha tudnám, milyen nehezen ráztam le azt a három unalmas alakot. Fenne a pofáj.